where everything is made of blocks, where the only limit is your imagination. Let's go wherever you want to go. Climb the tallest mountains. Venture down to the darkest caves. Build anything you want. Day or night, rain or shine. 'Cause this is the most significant sandbox you'll ever set foot in. Build a majestic castle. Invent a new machine, or take a ride on a roller coaster. Play with friends. Build your own little community. Protect yourself with the strongest armor that you can craft, and fight off the dangers of the night. No one can tell you what you can or cannot do, with no rules to follow. This adventure, it's up to you. Sziasztok! Egy újabb játékkal fogunk megismerkedni, aminek a neve Minecraft 1.5.1-es patch. Érdekességképpen mondom csak nektek, hogy ebben a játékban nincsen megszabott quest, mármint küldetés, vagy esetleg olyan dolog, ami feltétlenül megakadályozna abban, hogy élvezd a játékot, mint mondjuk Call of Duty, akkor Assassin's Creed és stb. A játék maga egy sandbox játék, ami annyit tesz, hogy szabadon mászkálhatsz a világban. A játéknak annyi lényege van, hogy élvezd, kreatívkodj és csinálj, amit akarsz. Nincsen megszabva semmi, nagyon határtalan játék, végtelen mapokkal, multiplayer, multitámogatott játék. Van belőle alfa, beta verzió, a bétát használom én, az alfát pedig meg lehet rendelni, eredeti név alatt fut, azaz kaptok egy accountot, és azzal bejelentkezve nyugodtan játszhattok szabadon. Nos, nézzük meg egy kicsit jobban a játékot. Igen, ezt sokan észreveszik, hogy a játék kockákból áll, de szerintem ez éppen, hogy elmegy neki, érdemes egy kicsit jobban megnézni, hogy mondjuk egy Call of Duty-ba mi a fantasztikus, mi a jó, az, hogy mész, küldetéseket csinálsz, és egyszerűen nem tudsz mire jutni, mert beleunsz a végén, a multiplayerre is unalmas sok esetben. Persze azok sem rossz játékok, de ezt majd egy másik részben. Egyik barátommal csináljuk ezt a mapot, ami egyre nagyobb és egyre jobban laggoltat, ezt most csak úgy megjegyzem. A játék memória igényes, nem kevés memória kell ahhoz, hogy akadásmentesen fusson a játék, de ki hogy veti ágyat, úgy alussza álmát. Annyit tennék még ehhez a játék főbb információhoz, hogy ajánlani tudom mindenkinek, aki teheti, ő játszon szerveren, nagyon megéri. Nincs jobb annál, hogy 3-4-en haverok összeálltok, és felépítitek egy várat, azt csináltok, amit akartok, tiétek az egész világ. Nos, akkor egy kis negatívum is. Én nekem az nem tetszik, hogy ennyire nagyon memória alapú a játék. Lehetne mondjuk egy kicsit kiegyensúlyozottabb, hogy ebből is veszel, abból is veszel, és akkor tökéletes. Amint látjátok, nálam is akad egy kicsit, mert én is 2 giga RAM-mal futtatom. Egy időben nem akad, de ahogy jönnek ki az új patchek, egyre erősebb és erősebbek lesznek a verziók, ezért nagyobb gépigényt és több RAM-ot igényelnek. Rengeteg item található benne, ez pozitívum, hogy nem 3-4 olyan item csoportból kell kiválogatnod azokat a cuccokat, amikre éppen szükséged van, hanem fából is van 4 fajta. Akkor mindegyik fából lehet 4 fajta deszkát csinálni. Kerítéseket, mindenféle egyéb cukiságokat, amik elképesztően feldobják a játék hangulatát,
Amint látjátok, én egy ilyen őserdő feelinges, tarzonos játszóházat raktam össze magamnak, amiben egyik barátommal lakunk. Igen, és akkor a továbbiak. Ez a map, ez ki lesz terjesztve majd idővel szerver mapra. Ez annyit tesz, én elkezdtem építeni egy-két házat, pontosabban eddig 10 darab van, amit a playerek ingyen kapnak meg, és fejlesztéseket folytathatnak rajtuk. Egy ház ingyenes, 2 ház pedig már pénz. De ezt majd egy másik videóban is megbeszéljük. Most egy kicsit végigjárjuk a mapot, megmutatom még nektek, hogy milyen valójában a Minecraft. Játéktörténet nincs. Ez szerintem előnyös, nem kell azzal bajlódnunk, hogy jaj, most ezt is meg kell csinálni, hogyha valaki elkezd egy új mapot, akkor mit lesz, hogy lesz. Na, ezt el lehet felejteni. Playereknek ajánlom, akik már régebb óta játszanak, különböző addonok vannak hozzá, mint például Too Many Items, ahol fel vannak sorakoztatva az éppen Survivorben el nem érhető itemek, mint mondjuk a Command Block, nem jut eszembe, na mindegy. Majd erről egy pontosabb leírást fogtok kapni az oldalunkon, a www.gamesandmoviestrade.qvqv.eu oldalon, és Facebook oldalunkon is, amivel lájkokat és egyéb szépséges ajándékokat lehet nyerni. Egyre több lájkolónk van, aminek mi kimondottan örülünk, mert akkor látszik, hogy nem csináljuk rosszul, érdekesek, amiket csinálunk. Igaz, ez még csak a második videónk, de egyre jobbak és jobbak leszünk, remélhetőleg. Még annyit tennék ide a végére hozzá, hogy aki teheti, vegye meg eredetiben, vagy pedig keressen meg minket, és mi szervert futtatunk, mint például a Huminecraft-es Colos 22 egy külön klienset hozott létre magának, amiben letöltve különböző szervereket lehet létrehozni, és az nem utolsó sorban ingyenes játék és magyar. Ritkaság a mai világban, hogy magyar és ingyenes játékokat találjunk az interneten, de hát vannak jó fej programozóink és játékosaink, akik képesek szenvedni azért, hogy a másik játékosoknak jó legyen. Ennyit szerettem volna erről a játékról mondani. Látogassatok el oldalunkra, a videó végén láthatott webcímre, Facebook oldalunkat lájkoljátok, videókat nézzétek, és küldjetek e-mailben tanácsokat, tippeket, hogy mit, hogy csináljunk. Sosem késő tanulni, és sosem baj, ha tanul az ember. Köszönöm a megtekintést, sziasztok!